2024. augusztusában Dél-Erdély és az erdélyi Szászföld meseszép vidékére látogattunk. Reggeli kocintásunkat követően folyamatos utazással haladtunk Máriaradna zarándok temploma felé. Itt közös imával kapcsolódtunk az égi energiákhoz, és megcsodáltuk az impozáns templomot. Második állomásunk a Balladából is jól ismert Magos Déva vára volt. Felvonóval mentünk fel a városturaló 180 méter magas vulkanikus várhegy oromzatára, és tekintettük meg a gyönyörű várromot. A már messziről látható szabályos kúp alakú hegyen, a Maros partján, stratégiai helyen épült erődítmény falai közül káprázatos kilátást tárult a szemünk elé. Még tettünk egy sétát Déva belvárosában, fagyiztunk, hideg italokkal frissítettük magunkat, és egy ortodox templomot is meglátogattunk. Este elfoglaltuk szállásunkat százsebesen, és elfogyasztottuk közös vacsoránkat. Második napunkat Románia leghosszabb panoráma útján, a 148 km hosszú Transzalpinán kezdtük. A csodálatos panorámaút 1939-ben népült, ekkor még csak egy kacskaringós szerpentines út volt. Megálltunk a víztározónál közös fotókat készíteni, majd folytattuk a hajtűkanyarokkal tüzdelt, gyönyörű utat felfele, egészen a gerincre. A Transzalpina nagyon sokáig csak murvás földút volt, csupán 2009-ben láttak hozzá az aszfaltozásához. Az út egészen 2157 méteres magasságig visz fel bennünket. Észak-dél irányban vezet, Erdély és Havasalföld között. A hegygerincen kiszálltunk, megcsodáltuk a panorámát, és helyi termékeket kóstoltunk az árusító bódéknál. Mai napunk második állomása Nagyszeben,
az egykori erdélyi szászok kulturális és kereskedelmi központja volt. A Szeben folyó partján fekszik, napjainkban Szeben megye székhelye, a múltban az erdélyi fejedelemség központja is volt. A városfallal körbeölelt belvárosi részen a szász kultúra és építészet gyönyörű remekeit találjuk. A késő esti órákban érkeztünk meg Brassó városába, és elfoglaltuk szállásunkat. Harmadik napunkon a reggelit követően helyi idegenvezetőnk társaságában indultunk el a Brassó szomszédságában található gyönyörű síparadicsomba, Brassó-Pojánára. Az úton a kilátó terasznál megálltunk, hogy felülről is rátekintsünk Brassó városára, majd megérkeztünk a felvonóhoz, mely felvitt minket a síparadicsomba. Innen csodás kilátást tárult a szemünk elé a környező hegyekre és az alattunk elterülő tájra. Ezután 4 faluba, a 7 falusi csángókhoz látogattunk, megismertük életvitelüket, magyarságukat. Attillánál helyi idegenvezetőnknél finom ebéd várt ránk, és elmélyedtünk az itteni magyarok kultúrájába, szokásaiba, mindennapjaiba. Mai napunk utolsó állomása Törcsvár Dracula kastélya volt, ahol a hosszú sorbanállást követően jutottunk be a hírhedt várba. A nagy tömeg ellenére végigjártuk a termeket, megcsodáltuk a kastélyparkot, nézelődtünk az árusok között. Este közös vacsora várt ránk a szálláson. 4. napunkon a reggelit követően Cantacuzino pompás kastélyához indultunk. Itt először a kastély gyönyörű parkját csodáltuk meg, ahonnan csodás kilátás nyílik a környező hegyekre, majd pedig a kastély
felújított belső tereit is végigjártuk. Megismerkedtünk a Cantacuzino család történetével és a kastély termeivel. Korábban meghalt, utód nem maradt utánuk. Második feleségével 8 gyermekük született. Képeik itt látható. A családi címer felirata, következő idézem, ami nem öl meg, az megerősít. Innen Brassó városába utaztunk, ahol először a Pillvax kávéházban frissítettük magunkat, majd pedig felvonóval felmentünk a Cenkhegy tetejére a Brassó felirathoz, ahonnan csodálatos kilátást tárult elénk az alattunk elterülő városra, a főtérre és a Fekete templomra, Fehér toronyra egyaránt. Ezután következett Attila vezetésével a városnézés, mely érintette a főteret, a Fekete templomot, a Cérna utcát, a zsinagógát és a Katalin kaput is. Innen már csak szabadidő várt mindenkire, majd este összegyűltünk a főtéren, és a nemzeti színben megvilágított Brassó feliratra tekintettel elénekeltük a himnuszt. Utolsó napunkon korán elköszöntünk a szállástól, és elindultunk a másik gyönyörű szerpentin útra, a Transzfogarasra. Itt a felvonó lábánál kiszálltunk az autóbuszból, és a vízesés felett elhaladva érkeztünk meg a Bileatóhoz. Csodás kilátás, szikrázó napsütés, hegyek és a tó csillogó víztükre várt ránk. Ez a csodás idő áldás volt mindannyiunknak. Köszönöm, és nagyon hálás vagyok érte. Innen Százsebesre utaztunk, ahol elfogyasztottuk közös ebédünket, majd folyamatos utazással a késő esti órákban érkeztünk vissza Győr városába.
Köszönöm mindenkinek, és hálás vagyok ezért az 5 napnyi csodálatos élményért.